Hello. Videó. Itt van velem az egyik barátom. Hello. Igen, ilyenek. De neked van egy PC-d. Be tudok vágni. GG. Na, Kirakom. Leírom Legyen olyan videó, belőlem. hogy egyszer majd átmegyek, vagy te jössz át és challenge-ezünk. Szép. GG. Nehogy megöljön. Te. Nice. GG. Na, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Csumi!